A próféta csapdája. Miért válik hamissá a változás prédikálása, ha a megélés még nem öltött testet? Ez a cikksorozat, mintha nem vezetne sehová. Könnyen lehet, hogy ezt érzed. A rendszer manipulálva van, embertartásban élünk. Még csak nem is kényszerít senki arra, hogy ártsunk magunknak. A rendszer inkább finoman, észrevétlenül terelget, kényeztet, és már egészen korán hozzászoktat ahhoz, hogy elkényelmesedjünk, majszoljuk a gyors ételeket, bámuljuk a képernyőt, és rákattanjunk a technikai kütyükre. Tegyük fel, hogy valamilyen csoda folytán hirtelen tudatára ébredünk annak, hogy hogyan működnek a világ dolgai valójában. Ám a farm infrastruktúrája szinte átsző mindent. Amikor egymás után kezdjük felismerni a mintázatokat, úgy érezhetjük, hogy többnyire észrevétlenül, de mindenhol ott van, bármerre is járunk. Vajon ki tudunk valahogy állni magunkért és szeretteinkért ezen felismerés után? Talán az a természetes reakció, hogy másképp kezdjük el csinálni a dolgokat, és pontosan az ellenkezőjét tegyük annak, amerre a fősodrású irányzatok haladnak. Igen, és fogadok, hogy vonzó lehet az is, hogy változtassunk, és másoknak is megmutassunk egy másik utat. Ettől a pillanattól kezdve azonban már nem csak arról van szó, hogy te hogyan látod a világot, hanem arról is, hogy a körülötted élők hogyan értelmezik a tetteidet. Azokat a közösségeket, amelyeket arra kondicionáltak, hogy a rendszer által éjjel-nappal kínált cukormázos valóságot elfogadják, nehezen lehet meggyőzni. A hírvivőt gyakran lelövik, még akkor is, ha jó szándékkal érkezik. A konfliktusok, az elbizonytalanodás, a gúnyolódás, sőt, még a kezdeményező visszaesése zombi üzemmódba is mind lehetséges kimenetelek lehetnek. Közben a törődő, gondoskodó szándék továbbra is erős motiváció marad arra, hogy emeljük mások tudatosságát a környezetünkben. Így minden hozzávaló adott ahhoz, hogy megszülessen az elhatározás. Megvan a felismerés, megvan a motiváció, megvan a meggyőződés, és amit sem sejtő, szerettek, akiket meg kell menteni. A felismeréseinket meg kell osztani, legalábbis mi így érezzük, csak éppen ők még nem tudnak róla. És bum, hozzávaló kipipálva. De ha a konyhai hasonlatnál akarunk maradni, akkor jobb, ha először magunknak kezdünk el főzni. És majd lassan, lépésről lépésre kiérdemeljük mások elismerését és bizalmát, mint jó szakács. Ami az egyik ember számára teljes tisztánlátás, az mások számára ijesztő lehet. Ha a két fő mumust vesszük, a kényelmet és a komfort ételeket, akkor a hozzájuk fűződő kapcsolatunk régóta megszokásokon, beidegződéseken alapul. Ezért bárki, aki ezeket a mintázatokat megkérdőjelezi és változást javasol, könnyen az ellenség szerepébe kerülhet. Ezért lehet, hogy a csendes üzemmódban lévő megváltó hatékonyabb. A saját változásra való teljes összpontosítással, a példamutatással kifejezett szuverenitás csendben támogathatja mások szuverenitásának növekedését konfrontáció nélkül. Azok, akik változást próbálnak képviselni, gyakran a legerősebb ellenállással barátok vagy családtagok részéről találkoznak. Különösen olyan összejöveteleken, amelyek egyébként összetartók és társadalmilag fontosak. Ha valaki hirtelen különcködni kezd ezeken az összejöveteleken, azt lehet, hogy rossz néven fogják venni. A szokatlan ételválasztás és a hosszas magyarázatok arról, hogy miért kellene a dolgoknak másképp lenniük a világban, kioktatólag hangozhatnak. A próféta pedig hamar belebukhat a saját prédikációjába, ha az élet más területein még nem él önazonosan. A magas mérce hosszú távon nehezen lesz tartható, és gyakran visszaüt, miközben a túlzottan lelkes magyarázkodás csak még több szemöldököt von fel. A helyzetet tovább bonyolítja, hogy ezeknek az interakcióknak a nagy része közös vagy társadalmilag elfogadott panaszok köré épülnek. Az emberek fáradtságról, egészségügyi problémákról, stresszről
vagy általános elégedetlenségről beszélnek. A megoldásokra való rámutatás empátiának és törődésnek tűnhet. Ám nagyon gyakran a panaszkodás nem a változás iránti kérés, hanem inkább a feszültség levezetésének, az összetartozás megélésének, vagy egy ismerős identitás fenntartásának a módja. A túl gyors megoldás felajánlása nem segít, mert hirtelen elveszi a panaszkodás jogát. Ezzel szemben észrevetted már azt a nagybácsit, unokatestvért, vagy egy régi osztálytársat egy osztálytalálkozón? Valakit, aki csak ritkán bukkan fel, és kissé eltérő normák szerint él? Gyakran más energiát, jobb hangulatot, vagy érdekes látásmódot hordoznak magukban. Az általuk keltett benyomás erősebb bármilyen érvnél. Nem azért keltenek fel érdeklődést, mert magyaráznak, vagy meggyőznek, hanem azért, mert valami más testesítenek meg anélkül, hogy másoktól változást követelnének. A lázadást hagyományosan önsorsrontással társítjuk, mert a lázadó szembe megy a széles körben elfogadott normákkal. Azok a lázadók, akik főleg a lázadással vannak elfoglalva, gyakran irritálóak maradnak, míg azok, akik ugyanazt az energiát képesek átalakítani és megtestesíteni, sokszor elkezdenek vonzóvá válni mások számára. Mintha a szándék ugyanaz maradna, csak a csomagolás változna meg, mégis az ellenállás helyett vonzás jön létre. A szemben álló fél szerepében lenni veszélyesnek tűnhet. Nem csak társas értelemben, hanem belsőleg is. Ami ebben az esetben változik, az az elmozdulás a lázadástól egy csendesebb, szelektív hozzáállás felé, amikor a törődés és a meggyőződés nyugodt, hosszabb időn át megélt, megtestesített önazonosság formájában van jelen, általában tartósnak bizonyul. És mások is inkább vonzódnak hozzá, anélkül, hogy kihívva éreznék magukat. Neked ki volt az a karizmatikus nagybácsi, vagy elbűvölő régi osztálytárs, aki egy új nézőpontot hozott be az életedbe? Ha volt ilyen, írd meg a kommentban. Hello!